Anasztázia Milenkovics, a szabadkai október 10-e általános iskola negyedikese, eljutott a körzeti szintig a matematika versenyen, ott negyedik lett, lázasan készült a versenyre. Úgy 2 hétig, minden nap kicsit csináltam, 5 feladatot. Dobó Ármin, a Szvetozár Márkovics gimnázium elsős diákja, most az országos vetélkedőre készül. Egy ilyen nehézségi próba az életemben, és mivel az iskolában könnyen megy a matek tanulás, ezért gondoltam versenyre is kipróbálom magamat. A szabadkai városháza épületét is a matematikai számítások segítségével építették fel, hangoztatta Nebojság Vozdénovics, a Szabadkai Matematikai Társaság elnöke. Mi imamo sada u srednjoj školi 2 takmičara koji idu na Srpsku matematičku olimpijadu, što znači da će se takmičiti praktično za mesto u nacionalnom timu. A matematika a történelem során az egyik legfontosabb tudományággá nőtte ki magát, amely nélkül nincs fejlődés, mondta Szabadka polgármestere Stevan Bakić. Željam je da ovi mladi ljudi jednog dana kada završe sa studijama ostanu u ovom našem gradu i budu lideri u vođenju grada, IT kompanija naših subotičkih koje su poznati i prepoznatljive i šire od regiona, u privrednoj zoni, da predaju kao nastavnici, profesori u našim ustanovama. Szabadka tiszteli a fiatalok tudásvágyát és értékeli a jövő szakembereinek igyekezetét, emelte ki dr. Pásztor Bálint, a VKT elnöke. Ezek a gyerekek elsősorban a saját jövőjük érdekében tanulnak és cselekszenek, de ugyanakkor a városnak a hírnevét is öregbítik. Süli Endre matematika professzora, az Oxfordi Egyetem tanára Pro Urbe díjban részesült tavaly itt Szabadkán. Én azt kívántam a mai fiataloknak, hogy kövessék a példáját, de próbáljanak meg itthon boldogulni. A városvezetés feladata az, hogy olyan körülményeket teremtsen, amely azt eredményezi, hogy ezek a fiatalok itt tudják folytatni a tanulmányaikat, és utána el tudnak helyezkedni, és itt tudnak érvényesülni, tette hozzá dr. Pásztor Bálint.